Az év tesi tanára, a nyíregyházi Bem József általános iskola pedagógusa Sira Krisztina lett az országos versenygyőztese. Kitört a hőség, kalapsok, folyadék, könnyű ételek, fényvédők használata javasolt a következő napokban. Feljutott a Máté Szalka, a Sényő és a Kisvárda kettő után már az MMTK is a labdarúgó harmadosztály mezőnyében szerepel. Sira Krisztinát, a nyíregyházi Bem József általános iskola pedagógusát választották az év testnevelő tanárának. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Sira Krisztinát diákjai és a szülők nevezték a Magyar Diáksport Szövetség országos versenyére, amely közönségszavazással dőlt el. A díjazott pedagógus az általa tartott testnevelés órán stábunk jelenlétében értesült a győzelemről. Látjátok, hogy lesz szögdelés, lesz kapuralövés, lesz a labdával, focilabdával cicázás. A tanév egyik utolsó testnevelés órájának feladatait magyarázta osztályának Sira Krisztina a nyíregyházi Bem József általános iskolában. A gyerekek bemelegítésként kreatív fogócskával kezdték meg a testmozgást, nem sokkal később azonban félbeszakadt a foglalkozás. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Krisztina néni, ahogy a gyerekek hívják, meghatottan fogadta a hírt. Ő lett az év testnevelő tanára a 200 fő feletti iskolák kategóriájában. A Magyar Diáksport Szövetség versenyére maguk a gyerekek és szüleik nevezték a tanárt, akit kétforduló szavazással választottak meg. Egy olyan álmom vált valóra, amit nem is gondoltam volna. Tehát még hihetetlen, felfoghatatlan, de ez egy hatalmas elismerés egy pedagógus számára, úgy gondolom. A díj ezúttal nem kifejezetten szakmai, hanem népszerűségi jellegű volt, hiszen a közönség döntött. Ez tehát azt bizonyítja, hogy Krisztina kivívta a diákok, a szülők és a kollégák együttes elismerését. El kellett fogadniuk engem testnevelés során, szeretniük kellett, és a legfontosabb dolog az, hogy szeretni kell nekik azt, amit én csinálok velük testnevelés során, és számomra ez a legfontosabb, hogy szeressenek jönni, öltözzenek le, jól érezzék magukat, és lássam az örömöt az arcukon, amikor kimennek testnevelés óráról, hogy ez milyen jó volt. Az év tesi tanára díjat három kategóriában hirdette meg a Magyar Diáksport Szövetség. A verseny tulajdonképpen, ugye, ahogy a nevében is benne, egy országos szavazás volt, három kategóriában lehetett szavazni a testnevelőkre, 30 év alatti fiatal testnevelő kategóriában 200 fő alatti és 200 fő feletti gyereklétszámmal rendelkező iskolák, tehát kisiskolák és nagyiskolák kategóriában lehetett szavazni. Először ez a szavazás megyénként ment le, és a megyei győztesekből kerültek ki azok, akikre az országos szavazáson le lehetett adni a szavazatot, és hát nagyon úgy néz ki, hogy a Sira Krisztina tanárnő lett itt a 200 fő feletti iskolák tekintetében az országos győztes, ezúton is gratulálok neki, és az iskolának is, hogy ilyen kiváló kollégákat foglalkoztat. A Bem József általános iskola egyébként igazi sportos intézmény. A diákok az utóbbi évtizedekben rendre halmozzák az érmeket a diákolimpiai versenyeken. A mi iskolánkban mindig is nagyon fontos volt a sport és a mozgás megszerettetése, és azt gondolom, hogy Krisztina ebben nagyon-nagyon ügyesen tudja a gyerekeket bele nevelni a sport szeretetét, a mozgást, az egészséges életmódra való ösztönzést, és ezt tartjuk a legfontosabbnak, hogy a gyerekek szeressenek mozogni, találják meg a maguknak megfelelő mozgásformát, és ehhez nyilván kell olyan jó testnevelők, akik a mi iskolánkban is vannak, akik képesek erre. A másik két kategória országos győzteseit hétfőn és kedden lepték meg. A 200 fő vagy az alatti iskolákban tanító legjobb testnevelő Hegedűs Ferenc, a Békési dr. I. és Sándor óvoda általános iskola, szakiskola, készségfejlesztő iskola és kollégium tanára lett. Az év fiatal tesi tanára pedig Cebei Ádám, a kaposvári Kodály Zoltán központi általános iskola Berzsenyi Dániel tagiskolájának pedagógusa lett.
Vádat emelt a vármegyei főügyészség az ellen, a középkorú nő ellen, aki párját és annak volt feleségét akarta felgyújtani. A vádirat szerint az 50-es évei végén járó nő élettársi kapcsolatban élt a sértettel, aki úgy döntött, hogy a lakóháza nyári konyhájába befogadja volt feleségét, mert a nőnek nem volt hol laknia. Ezt az élettárs ellenezte, ezért ezen össze is vesztek. Másnap a vita ellenére a férfi beköltöztette volt feleségét a kertes ingatlan hátsó lakrészébe. Este 9 óra körül, mikor békésen az ágyban feküdtek és tévét néztek, a nő hirtelen kiment a szobából, magához vett egy 5 literes benzines kannát, melyből a benzint az ágyban fekvő élettársára, illetve az ágyneműre locsolta, majd egy öngyújtóval meggyújtotta a benzinnel leöntött ágyneműt. Ezután egyből a nyári lakhoz ment, ahol bent tartózkodott a befogadott nő. A vádlott a benzines kannával az ajtót, a szúnyoghálót és a járdát leöntötte benzinnel, majd azt is meggyújtotta és elszaladt. Mikor a házból kimenekülő férfi látta, hogy ég a nyári konyha ajtaja, felszólította volt feleségét, hogy azonnal jöjjön ki a házból, így szerencsére sérülés senki nem szenvedett. A tüzet pedig a tűzoltók eloltották. A nő szándéka a sértettek életének kioltására irányult, a halálos eredményt csak a sértettek menekülése akadályozta meg. A nőt a főügyészség különös kegyetlenséggel, több ember sérelmére elkövetett emberölés büntettének kísérletével vádolja. Vele szemben végrehajtandó fegyház büntetés kiszabására tett indítványt. A szakemberek arra figyelmeztetnek mindenkit, hogy a nagy melegre való tekintettel fogyasszanak több folyadékot, elsősorban vizet, és a déli órákban ne tartózkodjanak a tűző napon. A nagy hőség a szív- és érrendszert is megviseli, az erek kitágulnak, a vérnyomás csökken, a keringés lassul. Aki teheti, keressen árnyékos, légkondicionált helyiségeket, és ne feledkezzenek meg a napvédő krémek használatáról. Harmadfokú hőségriasztást rendeltek el szerdától az ország minden területére. A hőség az egészséges szervezetet is megviseli, de a kisgyermekek, az idősek, a várandósok, valamint a szív- és érrendszeri betegséggel élők különösen veszélyeztetettek. Szakemberek azt javasolják, hogy a megelőzésre fektessünk nagy hangsúlyt, és ha lehetőség van rá, a legmelegebb időszakokban ne tartózkodjunk a szabadban, főleg ne sportoljunk és ne végezzünk nehéz fizikai munkát. Figyeljünk oda a megfelelő mennyiségű és minőségű folyadékfogyasztásra, ugye ilyenkor a szervezetnek a folyadék igénye megnő. Minden olyan dolgot, aminek vizelethajtó hatása van, energiaitalok, túlzott kávéfogyasztás, alkoholos italok, azokat célszerű ugye kerülni, és inkább mondjuk zöld teát, tiszta, friss vizet, vagy esetleg gyümölcsleveket fogyasszunk, de azt mondjuk csak azért mértékkel a cukortartalmuk miatt, és inkább napjába többször együnk, keveset, könnyű vegyes étrend, leginkább az ilyen mediterrán jellegű étrend az, ami ajánlott, az ilyen nagyon zsíros, nagyon nehéz ételeket célszerű kerülni. Nem csak a forróság megterhelő ilyenkor, hanem az is, ha nagy hőingadozásnak tesszük ki a szervezetünket. Ha mód van rá, érdemes naponta többször frissítő zuhanyt venni. A túl hideg zuhany vagy az átmenet nélküli hideg vízbe csobbanás viszont nem ajánlott. Hasonlóan óvatosan kell bánni a klímával is. Minél nagyobb a hőmérséklet különbség, annál nehezebb a szervezetnek alkalmazkodni hozzá. Egyébként sem javasolt igazából, hogy tényleg a klímát túlzottan használjuk, és ráadásul próbáljuk meg úgy használni, hogy ne közvetlenül a testünkre menjen a klimatizált levegő. Úgyhogy, de én mindig azt szoktam javasolni, hogy célszerű egy kellemes, inkább ilyen 23-4-5 fokos hőmérsékletet tartani, azt már mindenki el tudja viselni, és azért nem mindegy, hogy 18 fokból kell a 40 fokba kimenni, vagy mondjuk 25-ből, azért elég jelentős különbség ez. A hosszú használat nélküli időszakban ráadásul nem csak bekoszolódik a klíma, különböző kórokozók is megtelepedhetnek rajta. Ezek fertőzéseket és atipusos tüdőgyulladást is okozhatnak, ezért érdemes kitisztítani az első használat előtt. Sokaknak elkerülhetetlen, hogy napon legyenek a kritikus időszakban, nekik érdemes odafigyelni a testjelzéseire. Az enyhe tünetek az fáradékonysággal, szédelgéssel, fejfájással jár, súlyosabb esetben ugye a testhőmérsékletnek a megemelkedése jelentkezik, komolyabb neurológiai tünetekkel, látászavarral, akár eszméletvesztéssel. Nyilván ilyenkor azonnal mentőt kell hívni, hogyha súlyosabb tünetek vannak. Az enyhébb tünetek esetén nagyon fontos, hogy hűvös, árnyékos helyre vonuljon az illető, a folyadékfogyasztást meg kell ilyenkor növelni,
de hogyha ennek ellenére rosszabbul érzi magát, akkor mindenképpen fel kell keresni vagy házi orvost, vagy ügyeletet, sürgősségi osztályt, meg hát nyilván tünetileg azért lehet kezelni, fejfájásra be lehet venni egy fájdalomcsillapítót, hány inger esetén egy enyhe hányás csillapító tablettát lehet szedni nyugodtan, de komolyabb tünetek esetén inkább célszerű orvoshoz fordulni. A káros UV-sugarak ellen hosszú, jó lengeruhával tudunk védekezni, valamint magas faktorú fényvédővel. Ezt strandolás esetén néhány óránként újra fel kell vinni a bőrfelületre. Egy kis busszal ütközött egy motorkerékpárral közlekedő középkorú férfi csütörtök reggel Nyíregyházán a Simai utcai csomópontban. A baleset következtében a mentők a helyszínen ellátták a motorost, akit aztán 8 napon túl gyógyuló súlyos sérülésekkel szállítottak kórházba. A mentés és a helyszínelés idejére a rendőrség korlátozta a forgalmat az érintett útszakaszon. A baleset pontos okát és körülményeit még vizsgálják. A nagykálói csodarabbit a világ majd minden zsidó hitközségében ismerik, a közös sábbát lehetőséget ad a találkozásokra és az emlékezésre. Így volt ez a legutóbbi alkalommal is a városban. Idén 80 éve kezdődtek el a deportálások, melyek végkifejlete, hogy szinte teljesen kihalt a zsidó hitélet Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében. A haszidizmus magyarországi atyáról, Taub Ejzik rabbiról számos legenda kering. Más haszid rebbékhez képest őt elsősorban mégsem a gyógyításairól említik, hanem a hozzá kötődő Szól a kakas már kezdetű darról, melyet mai napig a világ minden táján éneklik, dúdolják az ortodox közösségekben. A nagykálói zsidó hitközség és a budapesti Hunyadi téri zsinagóga az ő emlékét ápolva tartott közös sábátot Harangodon. A nagykálói hitközség ugye újjal éled a napjainkban, viszont a híre a nagykálói közösségnek a háború előttről, főleg a haszid rebbe és a haszid múlt miatt világhírű. Én amire jártam a világban eddig, tényleg volt Antwerpenbe, vagy Amerikában, vagy Izraelbe, és ortodox közösségbe elvetődik az ember, és megtudják, hogy Magyarországról jön, akkor valószínűleg kb. 5 percemből megkérik, hogy énekelj el a Szól a kakas márt akcentus nélkül. Úgyhogy mindenképpen, szóval ezt a vidéket nyugodtan lehet nevezni a zsidó kultúra az európai Galileájának, szóval a misztikusok földjének, illetve a szentek vidékének, ezt a Észak-Magyarország, Szlovákia, Erdély, Kárpátalja vidékét. Ez nagyon-nagyon-nagyon híres a világon mindenhol. A délután vallási párbeszédekkel kezdődött, majd a rabbitól is kérdezhettek az érdeklődők a legkülönfélébb témákban. A rabbit ugye vallási kérdésébe szokták ugye kérdezni vallási jogilag, hogy ez megfelel, ez nem felel, meg ez szabad, ez nem szabad. Ez a hagyományos kérdezés. Aztán a misztikus rabbiknál, akik már nem is rabbik, hanem rebék, azoknál mindenfajta életvezetési kérdése is fölteszik, hogy ezt a lányt elvegyem a feleségül, ahhoz a fiúhoz hozzámenjek, ebbe az üzletbe belefogjak, ide költözzek, oda lakjak, na ott lakjak, ez a szomszédom, az a szomszédom. A mai modern rabbikat a posztmodern korban sokkal inkább posztmodern kérdésekkel bombázzák. A fiam coming out-olt, és elmondta, hogy homoszexuális, mit csináljak, nem szeretnék húst tenni, erről mit mond a Tóra. Szóval globális felmelegedés van, vállalják egy gyereket, mindenféle klímaszorongás és minden más, ami tényleg a posztmodern kornak a kérdései, és a Z generációt vagy a mai generációkat érdekli, azokat fölteszik az embernek. Sajnos vagy nem sajnos, változik a világ, sokkal kevesebb vallástechnikai, vallási jogi kérdést tesznek fel. A közös sábát célja az volt, hogy a vidéket felkereső rabbik a 80. évfordulótól kezdve egy feltámasztó, együttműködő ünneplésre invitálják az embereket, ahol a gyász hangján túl a korábbi békés kezdetre emlékezzenek, a jelen közösségét kovácsolva. Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében összesen 12 kijelölt természetes fürdőhely található. A fürdőhelyek üzemeltetői azt jelezték, hogy a Szabolcs-Veresmarty Bucka strand kivételével valamennyi helyen üzemeltetni szeretnék a szabadtéri strandokat, tájékoztatott róla a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei kormányhivatal. A szezon előtti vizsgálati eredmények alapján a Jándi szabadtéri strand még nem alkalmas a fürdőzésre, a többi helyszín vízminősége azonban megfelelő, fürdőzésre alkalmas.
8 helyszínen már meg is nyíltak a strandok, ilyen Nyíregyházán a Tófürdő, a Leveleki Tófürdő, a Tiszaloki Fekete Szakástrand, a Dombrádi, a Gergely-Ugolnyai, a Tivadari, a Rakamazi és az Ibrányi Szabastrand. A kormányhivatal a szezon során folyamatosan ellenőrzi a vízminőséget és a fürdőhelyek üzemeltetésének körülményeit. A hatóság egyúttal felhívja a lakosság figyelmét, hogy fürdőzés csak kijelölt fürdőhelyen ajánlott. A nem kijelölt fürdőhelyek mind balesetveszély, mind fertőzés veszély szempontjából nagyobb kockázatot jelentenek, mivel nincsenek kialakítva a fürdőzés higiénés feltételei, és nem történik vízminőségvizsgálat sem. A Kelet-Magyarországi Speciális Mentő Egyesület 25 éve segít a bajba jutott embereken és állatokon, földön, vízen és levegőben. Látványos bemutatókkal ünnepelték meg az eltelt negyed évszázadot. A térségben sokszor veszélyes fák kivágásához és eltűnt személyek kereséséhez hívják őket, de 2023-ban például Törökországban a földrengés után is szükség volt a segítségükre. Láncfűrész hangja zavarta meg a madárcsicsergést szombat délelőtt kőlaposon, néhány pillanat múlva pedig már zuhant is a faág. Senki sem sérült meg, a speciális mentők jól tudják, hogyan kell alpin technikával biztonságosan kivágni egy veszélyes fát. Több mint 20 éve foglalkoznak ezzel, és napjainkban egyre többször van szükség a munkájukra. Én mindig azt szoktam mondani, hogy egy metszőolló olcsóbb. Tehát akkor, amikor még a fa akkora állapotában van, akkora nagyságában, hogy még nem érte el azt a maximális, a növekedésének a maximális magasságát, előtte azért lehet egy korona alakítást csinálni. Tehát a szűk helyre beültetett fa, az mindig kárt fog okozni. Először azért, mert a gyökereivel elkezdi felnyomni a közműveket akár, vagy a házaknak az alapjait, kerítéseket, utána pedig a borulás során ugye egyre több olyan viharos időszak van, amikor az kárt tud tenni. A látványos bemutatót azon a nyílt napon láthatták az érdeklődők, amelyet az Egyesület fennállásának 25. évfordulója alkalmából szervezett. A rendezvény célja az volt, hogy mindenki számára világossá váljon, milyen feladatokban lehet számítani a speciális mentőkre. Mentőkutyázunk, eltűnt személyeket keresünk, úgyhogy láthattak itt egy mentőkutyás bemutatót is. És hát ehhez hozzátartozik a magasból, mélyből mentés magához a fakivágásokhoz, a veszélyes favágásokhoz is, úgyhogy azért megcsináltunk még egy magasból mentés, hiszen egy 12,5 méteres mászóház van a hátunk mögött, illetve van egy ásott kút, amiből egy állatot mentettünk ki, hiszen ezt is az elmúlt 25 év alatt jó néhányszor megtettük. Kicsiket és nagyokat egyaránt lenyűgöz a kutyák tehetsége, haromkutatásról van szó. Ikon 8 hetes korától él gazdájával, az erdélyi kopó most 7,5 éves, és a Kelet-Magyarországi Speciális Mentő Egyesületnél teljesít szolgálatot. A kutya pótolhatatlan szaglás, érzékszerve az orra, az nagyon meg tudja közelíteni, nagyon pontosan meg tudja azt mutatni, hogy hol érzi az illető személynek a szagát. Így nem kell egy teljes rom területet kamerákkal, eszközökkel lépésről lépésre átvizsgálni, ez csak akkor válik szükségesé, hogyha a kutyától már élő jelzést kaptunk. A Kelet-Magyarországi Speciális Mentő Egyesület jelenleg egy 20 fős csapat, de utánpótlásra mindig szükségük van. Éppen ezért a nyílt napra számos olyan programmal készültek, amelyel a fiatalabb generáció számára is vonzóvá tudják tenni ezt a speciális hivatást. A Dunaharaszti elleni kettős győzelemmel jutott fel az NB3-ba a Máté Szalkai futballcsapat, az MMTK 16 év szünet után szerepel ismét a harmadosztályban. Így a 2024-25-ös idényben a Sényővel és a Kisvárda 2-vel együtt három csapat képviseli majd Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyét az NB3 északkeleti csoportjában. A szalkaiak jövő csütörtökön kezdik el a felkészülést új vezetőedző irányításával. Egy hajszállal ugyan lemaradt a vármegyei első osztály bajnoki címéről a Máté Szalka, de mivel a győztes tarpa nem adott be NB3-as licenszkérelmet, az MMTK indulhatott az osztályozón. A Dunaharaszti elleni hazai 3-1-es győzelmet követően a visszavágón 2-1-re nyertek a szalkaiak, így 16 év után ismét NB3-as csapata van a Szatmári városnak.
Én azt gondolom, hogy az első mérkőzés után jól mentünk bele a meccsbe, ott azért kellett a harmadik gól, tehát ez megnyitotta a csapatot a visszavágó előtt, aztán ugye elutaztunk Dunaharasztiba, és ott rögtön az ötödik percben gólt kaptunk, de mondtam a srácoknak, hogy ez benne van a fociba is, ne pánikoljanak, nyugodtan futballozzanak tovább. Ez így is történt, és hál' Istennek sikerült korán gólt szereznünk, kiegyenlítettük a játékot, és onnantól kezdve én úgy gondolom, hogy stabilan tudtuk kézben tartani a mérkőzést. Végig a második félidőben aztán a kollégám belecserélt, és ott már éreztem, hogy meg lesz a mérkőzés. A fiúk nagyon jól láttak hozzá, és azt gondolom, hogy teljesen megérdemelten jutottunk föl. Máté Szalkán nem csak a szándék volt meg, a feltételek is adottak az NB3-as szerepléshez. Tavaly is a cigándi csapattal, amikor nyertünk, ott is a vezetőkkel beszéltünk arról, hogy nyilván változtatni kell a csapat összetételén. Tehát azért az NB3 nyilván teljesen más világ, a félprofi bajnokság, oda azért kellenek erősítések. Itt is azt gondolom, hogy szükség van a szalkai csapatnak, hogy személyi változásokat eszközöljön. Nyilván ez megvannak az anyagi feltételek, ezt majd a vezetőség majd gondolom rendezi, és én azt gondolom, hogy lehet arról beszélni, hogy a vezetőségünk, amit megteremtett eddig is feltételeket, azokat minden tekintetben biztosította. Ez az elkövetkezendő időszakban is így lesz. Polgármester úr biztosította az egyesületet, a szakosztályt, hogy ez működőképes lehet, ezután is szeretném neki megköszönni, akár az előző, most ugye ezt a rövid időszakot, meg hát az elkövetkezendő időszakot is, hogy támogatja a csapatot. A Máté Szalka feljutásával csatlakozott a Kisvárda 2-höz és a Sényőhöz, így három képviselője lesz a Vármegyének az NB3 északkeleti csoportjában. Az MMTK június 27-én kezdi el a felkészülést új edző irányításával. Híradónk végén nézzük főbb híreinket ismét néhány mondatban. Kihirdette az év tesi tanáradíj nyerteseit a Magyar Diáksport Szövetség. Az országos verseny idei győztese a 200 fő feletti iskolák kategóriájában a nyíregyházi Bem József általános iskola pedagógusa Sirak Krisztina lett. A díjazott stábunk jelenlétében az általa tartott testnevelés órán értesült a győzelemről. Hőségben a túlmelegedés ellen szervezetünk párologtatással védekezik, a berejték nem tiszta víz, sokféle ásványi anyag, só, elektrolit is távozik vele a testünkből, amiket pótolni kell. Ezért egy felnőttnek naponta 3-4 liter vizet kellene fogyasztani, aki pedig teheti, a kritikus időszakban ne tartózkodjon a napon. Az eddigi 2 helyett 3 futballcsapat képviseli Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyét az NB3 északkeleti csoportjában. A Kisvárda 2-höz és a Sényőhöz csatlakozott a Dunaharaszti elleni osztályozót kettős győzelemmel abszolváló Máté Szalkai MTK is. A szalkaiak június 27-én kezdik el a felkészülést új vezetőedző irányításával. Június 20-án csütörtökön a Kölcsei Televízió híradóját látták. Jön az időjárás jelentés, friss információkkal pedig holnap is jelentkezünk majd. Tartsanak velünk akkor is, viszontlátásra! Pinteken ismét délire forduló légmozgás valószínű, újból erősödik a hőség. A napi középhőmérséklet a déli országrészben ismét 27 fok fölé emelkedik, északon néhány fokkal enyhébb lesz az idő. Napsütéses, gyengén fátyol felhős lesz az ég a nap túlnyomó részében. A hőmérséklet napközben 29 és 32 fok között alakul térségünkben.